talán messze van tőlünk, mert ritkán van az emberek között olyan, aki úgy kimagaslik a többiek között. Gyűrűs István, adventista lelkész, az egyik legmeghatározóbb bibliai személyiségről beszél, a Bibliai Szabad Egyetem András, aki nyitott című előadásán Városunk könyvtárában. Mint mondta, a Szent Könyv alakjainak történetei minden ember számára hétről hétre megfontolandó tanulsággal szolgálnak. Úgy látjuk, hogy az emberek vágynak egy kicsit lelki dolgokra is, tehát beleélik magukat azoknak az embereknek a helyébe, illetve tanulságokat tanulnak ezeknek az embereknek az életéről, akikről most szó van, és hát hazavihetnek valami lelki töltetet. Az adventista lelkész kiemelte, András történetének üzenete, hogy az egyszerű, hétköznapi ember is lehet értékes és alkothat maradandót. Az egyik üzenete az, hogy nem mindenki lehet sztár, hogy ha még jó értelembe vesszük ezt, és Istennek van terve az egyszerűbb emberekkel, és az, aki hát nem a újságok címlapján van, ő is lehet hasznos, ő is fontos dolgokat tehet. A Bibliai Szabad Egyetem programsorozata már hagyománynak számít városunkban. A következő előadás március 2-án 17 órakor lesz a József Attila könyvtárban. Címe: A szeretett tanítvány János. És ugye ez a...